január gyakorlatilag sokkal enyhébb volt, mint a február. Az elmúlt esztendő időjárási statisztikáját mutatja Kőváry László. Azt mondja, szinte kiszámíthatatlan, melyik növényfajtának kedvez majd az időjárás ilyen változása. Az biztos, hogy tavaly az éves középhőmérséklet 1,2 fokkal volt magasabb, mint az átlag, és a szeszélyes időjárás ellenére kiemelkedő jó éve volt a kukoricának és a szőlőnek is Tolna megyében. Igazából nehéz eldönteni, hogy melyik növény az akkor, amelyik stabilan tulajdonképpen hozza önmagát. Mondjuk a buza abból a szempontból nagyon jó, hogy azért úgy általában az utóbbi időben, hogy fagykár nem igen fordul elő. Itt egyedül a május dönt, hogy gyorsan szálba indul, kikalászol, vagy tud fejlődni megfelelően, és akkor jó átlagtermést is hoz. De ugyanakkor a száraz időjárás meg a minőségnek kedvez. A jelenlegi időjárás legnagyobb problémája, hogy nincs megfelelő mennyiségű csapadék. Ha az átlagnak megfelelő mennyiségű eső esne mostantól, márciusra 80 mm hiányzik majd a földekről. Ez gondot okozhat tavasszal a kapás növényeknél, mert hiába lesz esetleg nyáron megfelelő ellátottság, már csapadék szempontjából, ott már együttesen a növénynek meg a talajnak a párologtatása nagyobb annál. És ha azt tudjuk, hogy körül 500-600 liter vizet párologtat el 1 kg szárazanyag képzéshez mondjuk a kukorica növény, akkor ki lehet számolni, hogy 600 mm kellene a téli és a nyári időszakban arra, hogy egy 8-9-10 tonnás kukorica termés legyen. Ha ez nincs meg, akkor megfeszülhetünk, akkor sem lesz megfelelő termés, mert nincs víz. Az időjárás elsősorban a gazdáknak jelent nehézséget, mondja Kőváry László. De az valószínű, hogy Tolna megye gazdálkodásában a búza, kukorica, derce és a szőlő lesz hosszú távon nyereségesen termeszthető.